Sziasztok srácok, ebben a videóban én Áron vagyok. És mit játszunk? Among Us fogunk játszani. Vedi Ronaldo, Esquivi Ronaldo, Broski, Grappa Broski. Alla fine ho detto se porta via, perché magari ti vai sedere. Csak értek beszélgeteket most. És mondom, szépen fiókomat csinálom. Ezt lehúztam, és nem csináltam meg. Minden összevek. Csak kiáltok be a szemet. Méret kész. Kész. Find the game. E poi mi ricordo nel game e mi avessi per la battuta. Srácok, visszajöttem! Mennyien vannak itt? Mennyien bebagoltam? De ki kell lépni? Van nektek, és így van, hogy kilépek. De van bagolva az a maga. Find the game, That's much, really. Korean. No? Think of this. Valaki left a partizat. Nagyon vagyok úgy. Talán is még következő a partizat ide. Csak most más telefonom vagyok. I'm ready. Impostor. Nem tudom, van még impostor. Mi van? Mikor lesz már kész a ping? I'm ready, bro. És komoly.
Banana! Megfoghatod, de izé nem mindig semmi. Sátos 13 bárban, nem érzik ki ezeket. Nem tetszik. De én is vagyok komoly. Szakoltad lesz akkor. Beállunk az Among-us izébe. És várjuk, hogy jöjjön még 15 ember, vagy 1.2680. Bro. Ezt az arcot nézzétek meg. Ezt a hotdogos izé arcot. Bro. Az a mi ott van? Mi ez a neve? Mi vagyok fatos? Ez a fatos. Vagyok a fatos, bro. A fatos. Banana. Publik. Jó, na végre valaki ezek elindítsa, és nem csak kempel ott. Mint a Bruno, amúgy. Remélem érkezik az imposztor. Szerintem az imposztor meg akarom őket ölni, mert nem rögzítek, de ezek a rohadt kívülbak. Mindjárt 3 imposztor van. És én Krumit lettem. Kész, nem választok. De most direkt. Imposztorok, hol vagytok, öljetek, mert nem akarok Krumit lenni. Ez imposztor. Öme, imposztor. És még direkt izébe szinten nőnként. Én vagyok néma arany, a tablet. Az imposztor. Én mit mondom? Bro, most kezdődött el a játék, de már 2-t megöltek. Mi a szar? Szerintem ez a hotdogos nagyon gyanús. Ez nagyon gyanús, ez ki kell szavazni, ez a arcot nézzétek meg. Ő az, ki kell szavazni. De Green, igazat mondanak, azért veszítenék, mert én meg izét választottam. Timine, és imposztor, ki ez a Timine? Tudtam, hogy a Green, mondtam nektek, hogy a Green, csak most máshogy szavaztak. Mondtam vízból, hogy akkor én. Green, mi arra a gyerekre szavaztál? Hotdogosot kellett volna. Imposztor volt benne? Jó, imposztor volt, a második imposztor, ezt tudom. Be is raportol. Te nem ölsz meg, te jó lesz, te. Futás. Te mit tőled megfutok? Te imposztor vagy. Ez biztos. Nem egyszerű zavarítők rászok. Nem, és fel kell mászni. És be kell nyomni, és mindjárt leírom a hotdogosra. Amúgy viccben írom vele, ez nagyon gyanús. De az a gyerekek nagyon jó, bro. Győzte meg. Nikoletta, nem jött izétem. No, yes. No. Kell engem most kiszabásnak. Easy. Én vagyok a legjobb imposztor Krumit. És tud. És őt szavazták ki, broszki, és nem is tudom, hogy ő az imposztor. Tudtam, csak figyelj. Most én nem csinálom a taskokat, én vagyok a legjobb Krumit, mondtam nektek. Nem csinálom a
maszkokat csak kiszabadulgattam a gyerekeket, mert imposztor akarok lenni. Imposztor nem leszek, én leszek a Chromate imposztor. Mindenkit megvert. A WC, nem ott van valami WC-t. Gyere, nem jössz, nem jössz, nem jössz. Ezt ki kell venni. Bro, ez olyan, mint egy egyben a szünetet, az inkább jobb szélének kizettek belőle szemetetlen. Ez mi? Ez a kaka. Ma mindenek is beírom, hogy mi is impostor. Ne. Io mi danno via. Comunque cavolo. Non penso dove stiamo. Story. I don't know. Skip. Nem tudjuk, hogy ki volt ala. Nem tudom, hogy ki volt, de hogy én skippelem. Már tudják, hogy ki volt én. Nem én vagyok amúgy. És tudjuk, hol volt a kaka, de most szerintem ez egy izé volt. Ki amúgy valaki izét, csak valaki megnyomta a gombot. Mindenki megnyomja a gombot, csak ki találja meg amúgy a hullókat. Én barna. Szerinted én vagyok a... Csak voltam, látnod kellett, ez mi kellett szavazni. Kellett úgy szavazni. Nyilván út. Gyanúsnak tűnik. És ezt kell nekünk nem tudom, hogy gyanúsnak van, írjátok valami kommentben. Nem gyanúsnak tűnik, itt a színposztolok, akkor biztos. Tudjátok, azok biztos mindenki szavazlak titeket. És meg kell ölni a gombot, csak számítom, hogy hol van. Ki kell szavazni a nézőket. Szerintem gyorsan, siessek, most kiszavazlak titeket. És megcsom a feladatokat. Meg fog szólni, vigyázat, egy rohadék meg akar ölni. Meg akar ölni a saját nézőim, segítség. Elektrikában. Segítség elektrikában, akarnak vinni engem. Segítség. Meg akarnak kapni a saját nézőim. Hogy viccelek. Ezt mondja, hogy viccelsz. Biztos, hogy vicc. Semmi sem volt. Bro, hallottatok szangot, én mi volt? De még hatszint mondtak. De most tényleg. Mikor érek Mójász? Hol van ez a feladat? Mennyi eszem van? Elektrikában van. Oké, szóval jó, bénzélik.
a világ végén van. Ezt tudom, hogy hol van. Onnan, hogy megnéztem a térképen. Hamarosan itt lesz egy. Ki kéne nyitni elő, mert nem tudtam kinyitni. Mi a szart kell itt csinálni? Pumpálni kell? Nem is hagytok feladatot csinálni. Én vagyok a biztos. Biztos én vagyok a... Nem, szinte az a nagy. Léci, ő legyen a... Vezesse amúgy. Remélem, sort, hogy engem nem szabasznak ki, mert ha kiszabasznak, akkor elmegyek értük. Bro, nézd a PGT Danisa, nem is vagyok oda feliratkozva. Mert egy noobség fél PGT Dani, azért nem vagyok rá feliratkozva. Valaki. Ki kéne készíteni újból? Inkább őt kéne látni, hogy kemper. Elektrikában én. No, hopp. Stambolantjákat fogok csinálni, srácok. Csak nézzétek meg. Tudom, mit kell tűnni. Nagyon gyanús.
Ne kéne nyomni a gombot, csak az is átman. Nyomod ki az. Skip. Ez még. Tisztelen. Dobod ki a szerves játszok. Ez szarjáték kész. Elég volt. Bekapcsolom a videót. Srácok, lássátok! Nem furra! Általában minden reggel azt mondtak, feliratkozzatok és lájkolom egyik videót. Srácok, lássátok, hogyan bukik meg a mobilfox! T-A-R-I-U. Everybody was verificăm locațiile secrete din sezonul. Today I'm gonna be stealing a brain rot. Ki ez a szar? Tesz jó. Mindig megy a videó. Kész. Stumble. Bim bam patatatum. Nem stumblegas. Steal a brain rot. Get you obito jiha. Kíván steamer. Nagyon sokáig fog menni ez a videó. Srácok, Steal Brainrot osztani fogunk még. Egy nagyon jó játék. Én szakára húsára ellopok mindenkitől. Minden. Face reveal. Ti nem láttak engem a feketébe? Face reveal, de most nem volt face reveal. Shorts videó. Cappuccino assassino. Ezt úgy ütöttem. Elloptam egy cappuccino assassino, de azt már láttam. Lucky Block. Lucky Block. Hol. Scan. Igazadjátok oda. Scan nekem ez a Lucky Block. Berry, Bicus, Dicus, Bombicus. Hozzátok. Mit jönnek? Ki már futok. Csak remélem nem nyílt. Bananita dolfinita. Adjon már valami jót. Bananita dolfinita. Legalábbis szikretet. Perochello lemoncello. Nem most jön valami szikretet. Most már olyan csinálom. Bázison nem jó. De jókor lettem. Legendary bro. Tung sahur. Te is 2-2-ben a nevedbe.
Hipcupitni kéne ilyen neved, vagy aranynak. Akkor kapsz. Ide jön egy. Tőlem ütött. És ütöttelek. Gyere, te nu. Gépen játszik könnyen. De bánz még adjatok a békén. Ez a csillagban kezdve jönnének ki a nincs kinyitva. Perochello Lemonchello. Jó. Che mai blocchi blocco. Pulpaloni loli loli. Capiparello cocosini. Ha ellopják a pulpalini loli loli. Jó van, lopkodjátok. Így érdekel. Meglopkodtak. Még mi van pulpalini? Kész, ezt ki akarom lopkodni. Cappuccino assassino. Nem lopol semmi, mert becsukom az ajtót. Nem lopod el. Nem lopjatok el. Geci, bújj. Egyből lopolni kell, nem lopsz. Ballerina cappuccina. Érted? Te nem lopsz, az biztos. Te csúnya vagy. Talpa di ferro. Ja, nem lopnak. Érted? Te csúnya pimpizok. Nem lophatok. Jó is, mennyi van. Szerez valamit. Igen, nem ad be semmit. Mi ez a szarjáték? Privátba kéne be játszani. Nem. Keresnem kinek, nagyon jó van. Puzi, minek kell tőlem lopkodni? Én kilépem a barátok srácoknak. Ezek lopkodni tudnak csak, lopkodni. Te loptál el Pulpalinit? Igen, te. És engem te geci, te vagy a geci. Ez a gecike. Mi van neki? Te leszel a következő választott. Csak várjál. Ballerina cappuccina. Te miért nem akarjátok már Jó. Ez kell. Cavallo Virtus. Borbaloni Luli Loli. Tőlem kell lopkodni, la, vagy mi a neved? Csúnya neved van, mennyi? Lopkodj mástól. Lopkodj mástól, vagy megütögetnek. És hozd ide nekem, jó? Így fogunk ütögetni, nem dolga lesz. Ezt nagyon nem családban szoktam. Ilyen rohadékok vannak, amik tudnak, hogy ilyen rohadékok, egyelő rohadékok kapnak.
Remélem a lérenek. Akinek van egy legendari fruttodillója. Glorbo fruttodrillo. Szia! Kilopkodnom ezt a szikretet. Treno struzzo turbo 3000. Legalább menj ki! Hozd meg! És kikérdezett el. Nem jött ki az enyém, jó? Hogy nagy volt, cseréltünk a gyerekkel egy legendariét. Bananita dolfinita. Jó lenne, ha valaki lopnak egy nagyot. Én így fog valahogy valakinek hívjon, tudok, hogy nézem, milyen állatok vannak ott. Mert várom, mikor nyíl ki. Jól loptam a legendarit egy gyereknek, csak tényleg még bombom. Trippi troppi. Hozzá, nem tudom, mit lopott a gyerek. De tőle én izétől akarok, így mutattól akartam lopni. Ha, mikor nyílt ki? 2, 1. Gyerünk. Treno struzzo turbo 3000. Turbo 3000. Lopd el, kicsi. Tőle nem lehet lopni senkitől, de csukjak. Nem lehet ki, megnézem, hogy valakitől. Poni meg ki miatt. Senkinek se nyílt ki, akkor megint kell lopni. Semmi úgy csak akarok azért. Tök szara játék amúgy. Rulli merottan csinálna, vágaszatlan és szatlan. Hogy inkább nem írok tímet, inkább azt írom, hogy valaki lőtt. Bro, de minek kell itthon képpelni a gyereknek mindenki? Mi utánoznak a gyerekek? Otthon van a gyerek. Csak nem nézhetem a gardenetet. Amúgy. Bandito bobrito. Jól lenne egy székretív róla hozzám. Pikkek vannak, hogy lehetnénk egy Bubbi Patapimot. Bubbi Patapim. Pandaccini bananini. Frigo camelo. Bubbi Patapim. Cavallo virtuoso. Basz meg! Milyen rohadék ez a gyerek, hogy... Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Bambini crostini. Boneca ambalabù. Vinina bombardino. Nubini pizzanini.
Rabolni se lehet ebbe a játékban, nem úgy, mint a idében, nem zárják le azt a Lenni valami izékre. Tényleg valami. Én 3800 óra múlva jó. Köszönöm. Tung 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 sahur. Azt mondta, hogy van ez a játék, pedig nem is. Tudom, milyen játék ez? Ez a legszarabb játék a világon. Mégis játszom. Na, gyerek, miért nézzük? Nubini Pizzanini. Talpa di ferro. Bananita dolfinita. Gyorsan bananita. Gangster Futera. Fluri Flura. Megint becsuktam puziba. Megint becsuktam kis puziba. Én nem vagyok is, de... És akkor nem mondom, hogy becsuktam. Trick track baraboo. A puzi. Bibi kiwi. Ballerina cappuccina. Pandaccini bananini. Fenn meg tőle így. Tőlem belopja. Legalább mi ballerina cappuccino. Rhino Tosterino. Szégyenek. Közel játék, nem ahogy arra ne Blueberrini octopusini. Szegény gyereknek.
Chef Crabracadabra. Boneca Ambalabu. Perochello Lemonchello. Frigo Camelo. Berry Bicus Dicus Bombicus. Bombicus? Gyorsan akkor legalább ezt. Csupán egy unából áll. Luberrini Octopusini. Csak bro, mert nézhetem, hogy milyen szár van neked? Ezt ki fogom lopni, kész. Berry Bicus Dicus Bombicus. Spioniro Golubiro. Lionel Cactuseli. Glorbo Fruttodrillo. Gyere, Glorbo, siess, fuss, Glorbo. Tung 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 Sahur. Glorbo, mi van-e már nekem? Van. De legalább még egy. Nem ő. Igen? Trippi troppi. Csukukálnikésztőre nem fognak lopni, ez biztos. 100%?
Gangster Futera. Tata Saúl. Boneca Ambalabu. Sok pénzem lesz a srácok, ha kémeljük őket. Igen, már nagyon sok pénzem, milliósat kell venni. Millió. Berry Bicus Dicus Bombicus. Borbaloni Luliloli. Frigo Camelo. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Gangster Food. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. És Steelvale-ről osztunk, mert nem tudom már mit játszottunk, de ennyit tudok, hogy játszottunk.